Ma bevásárolok. Bemegyek a boltba. Elveszek egy kosarat. Először kenyeret veszek. A kenyér friss és meleg. Utána tejet veszek. A tej hideg. Sajtot is veszek. Az alma piros. 4 almát veszek. Minden megvan. Megyek a pénztárhoz. A pénztárnál sor van. Várok egy kicsit. Kártyával fizetek. A pénztáros kedves. Mindent a táskába teszek. Hazamegyek. Kész a bevásárlás. Ma bevásárolok. Bemegyek a boltba és elveszek egy kosarat. Először kenyeret veszek, a kenyér friss és meleg. Utána tejet és sajtot veszek. 4 almát is veszek. Minden megvan, megyek a pénztárhoz. A pénztárnál sor van, várok egy kicsit. Kártyával fizetek. Mindent a táskába teszek és hazamegyek. Kész a bevásárlás.